V 1. marcový deň sa konala výročná členská schôdza miestnej organizácie Jednoty dôchodcov. Március 1-én a Nyugdíjasok Egyesületének helyi szervezete is megtartotta évzáró taggyűlését a helyi kultúrházban. Tisztelt jelenlevők, vážení prítomní, dovolte mi, aby som dnešnú výročnú členskú schôdzu Jednoty dôchodcov otvorila a srdečne privítala medzi nami našich milých hostí, členku okresného výboru Jednoty dôchodcov Helenu Pajdovú, starostu obecného úradu Ferenca Šamšona, predsedkyňu Zväzu invalidov Pincerovú a všetkých vás prítomných. Schôdzu viedla Šarota Farkašová, ktorá privítala hostí ako Helenu Pajdovú z okresnej organizácie Jednoty dôchodcov, starostu obce Františka Šamsona a prítomných. A bevezetőben Sarolta üdvözölte a vendégeket és az egybegyűlteket, úgy, mint Pajda Ilonát, a Nyugdíjas Egyesület járási szervezetének elnökét, és falunk polgármesterét, Sámson Ferencet. V úvode vystúpil spevácky súbor Búzavirág. A taggyűlést a Búzavirág énekcsoport nyitotta meg. Összevelem
Tisztelt tagság! Engedjék meg, hogy a helyi nyugdíjas szervezet évzáró taggyűlésén nagy tisztelettel és szeretettel köszöntsem mindnyájukat, és beszámoljak önöknek szervezetünk tevékenységéről a 2009-es évben. Následne predsedkyňa miestnej organizácie Zlatica Sabólová referovala o aktivitách z uplynulého roka, z ktorých vyzdvihla spoluprácu s ostatnými spoločenskými organizáciami, návštevu okolitých organizácií, ale dôležitú úlohu plnili aj v spoločenskom živote našej obce. Členovia organizácie sa zúčastnili návštevy divadla a na jednodňových výletoch a navštívili chorých členov organizácie. V závere vyjadrila vďaku obecnému zastupiteľstvu za podporu. Ezt követően Szabó Aranka, a szervezet elnöke számolt be az elmúlt év eseményeiről, melyben kiemelte a többi társadalmi szervezettel való együttműködést, a környékbeli helyi szervezetek meglátogatását, de fontos szerepet töltöttek be a falu társadalmi életében is. A szervezet tagjai színházlátogatáson, illetve egynapos kirándulásokon is részt vettek, és meglátogatták beteg tagtársaikat is. Végezetül köszönetét fejezte ki a helyi önkormányzatnak a támogatásért. Köszönöm még a vezetőségi tagoknak és minden aktív tagnak a szervezetünk érdekében végzett bármilyen munkát. Tisztelt tagság! Mindannyiunk tágabb vagy szelídebb környezetében élnek idős emberek, és nem lehet mindegy, hogy hogyan egyedül, betegen vagy nehéz helyzetben. Próbáljunk rájuk odafigyelni, ne legyünk egymás iránt közömbösek. Szervezetünk vezetősége is arra törekszik, hogy a tagság javát szolgálja. Törekedjünk ezért egymás megbecsülésére, és békességben élhessünk egymás mellett. Ehhez kívánok mindenkinek sok erőt és nagyon jó egészséget. És nem véletlenül hagytam a végére, hogy ne feledkezzünk még azokról a tagtársainkról sem, akik 2009-ben örökre távoztak a sorainkból. Köszönöm szépen! Zúčastnený z plánnej organizácie na rok 2010 informovala Šarolta Farkašová, medzi ktorými je aj zvýšenie počtu členov, ako aj účinnejšia a užšia spolupráca s ostatnými spoločenskými organizáciami. A szervezet terveit a 2010-es évre Farkas Sarolta olvasta fel, melyben többek között szerepel a taglétszám emelése, valamint a még hatékonyabb és szorosabb együttműködés a többi társadalmi szervezettel. Hlavní úlohou je podchytenie nových členov našej obci, sústavná spolupráca s predstaviteľmi obecného zastupiteľstva. Naďalej budeme pokračovať v návštevách chorých členov. Aj v roku 2010 plánujeme navštevovať rôzne kultúrno-spoločenské podujatie. Plánujeme jednodňové zájazdy, organizujeme čajové popoludnie, organizujeme zdravotnú prednášku pre členov. Neskôr nasledovalo blahoželanie jubilantov, ktorí dovršili 60., 65., 70., 75., 80. vek svojho života. Ezután következett a jubilánsok köszöntése. Kis ajándékot kaptak, akik az elmúlt időszakban töltötték be a 60, 65, 70, 75, 80. életévüket.